Sziasztok, Styler vagyok. Minden igaz, most akkor ezt én most így veszem. Mert most vicces, hogy Chromot valahogy sebentikem, és a Frapszel nem tudtam felvenni Actionnal, nem is szeretném, ezért most Open Broadcasterrel veszem föl, úgyhogy én ezt streamelem, aztán majd akkor feltöltő, szóval nem tudom, mi fog kisülni ebből, de meg veszi hangot, képet, szóval látjátok, amit én látok, meg halljátok, amit én mondok, szemetek vicces, szóval sziasztok, Styler vagyok még egyszer, nem tudom, hogy mondtam volna, és újabb helyzetjelentés videó. Amiben már nektek, hogy 5-ször ugrok neki, és megint nem mondom, hogy 4 dolgot szeretnék elmondani. Még az mindjárt belefulladok. Szóval 4 dolgot szeretnék elmondani, az első is nem túl fontos, hogy 4 dolgok, 2 fontos, 2 nem olyan fontos, de amiből az egyik nem fontos dolog az, hogy nem hal, most már nem halni rajtam, de igazából vicces, hogy beteg vagyok. Igazából csak ez rövid történet, csütörtökön kezdődött, délutánra begyúrtak is a torkom. Utána az egy elmúlt hétvégére jött a jó kis megfázás, kövés tüsszögés, utána meg hőemelkedés, minden kutya fasza. Aztán ma voltam Dokinál, egy hétig ki is vagyok írva a suliból, minden. Szóval most nem éjjel ezt a videó, és hogyha hallanak egy kis kattanást, az azért van. Mint ez a kis kattanás, ha másodszor játszok a videóban, amikor el akarom mondani, hogy összehozom. Ez a kis kattanás sajnos nem volt, csak kikapcsoltam a mikrofont. És vissza, mert én könyögtem, és nem akarom beletenni a videóba. Szóval ez egy dolog, ami plusz dolog, hogy kőszegen esett már a hó is. Kőszegen lakok és esik a hó. Tényleg összeállingózott, nagyon jó. November vége van, de már a hó. Hát az. Na, szóval a másik nem túl fontos dolog, hogy most vasárnap, azaz van hétfő, 25-e. Most vasárnap, december 1-én Play IT! Yeah! Életem első Play IT-ra. Play IT, ja! És már várom mind az állat, meg innen kutya fasza. Tök ott akarok lenni, meg tök sok embert találkozok, meg bevásárolok egy köteg játékot magamnak is, haveroknak is minden. És Play IT és minden. És ezzel kapcsolatban akartam mondani, hogy nem ilyen kis plusz dolog, szóval lehet, hogy nem is 4 dolog lesz, nem 80. Szóval, Play IT. Terveztem én már régóta, hogy csinálok vlog videót, azaz felfedem, hogy is vagyok, meg hogy nézek ki meg estébe. Ezzel feliratkozónál. Igaz nincs meg, mert csak 900 körül járunk, amit ezzel is nagyon szépen köszönünk, meg fene. Tök örülünk neki, meg minden, hogy 900 feliratkozó lassan, és hú, ennyi ember követ, ez egy durva. Oké, van kinek van 20 millió, ez a 900 is sok. Szóval, tényleg, terveztem egy vlogot, viszont még nem így, szóval. És ezen kívül terveztem még azt, hogy felveszem, levideózom a Play IT-t. Előtte, meg jó bent, mik vannak, meg miket veszek játékot, meg abból sokat veszek. Meg lehet, hogy még a hazautat is vonatom, mert nekem 3 óra minimum az út, meg 4 attól függően megyek. Szóval úgy gondoltam, hogy ha ezt összerakom, akkor lesz egy vlog a Play IT napján, azaz vasárnap, így előtte, közben, utána, hogy ha van, akkor fogja a kamerát. Jó kis 7 megapixel Samsung kamera, jó lesz, vicces lesz. Szóval felveszem a Play IT-t, és lesz vlog is egyben, szóval majd hétfőre fenn is lesz szerintem, mert szerintem péntek este 10-kor fognak lerenderelni. Szóval, lesz videó, meg tudjátok, hogy nézek ki, és akkor találkozunk Play IT-n, majd legközelebb tavasszal. Aztán a 2 fontos dolog, az egyik, amit eszembe. De megvan, itt van az orrom előtt. Szóval, ugye az a helyzet, hogy a Google felvásárolt a YouTube-ot, és Google Plus akkor kell ahhoz, hogy tudják kommentelni még a saját videód alá is, de ezt nem mondtam ugye a CMG-s videóban. És ugye azt is mondom, hogy csinál Facebookos oldalt. No, hát ez kész is van, és itt is nem tudom, látjátok a címet, hogy facebook.com/controlfactory_ref HL, hogy ez így nem is tudom, na mindegy, szóval itt az oldal, de ezt le fogom vetni a leírásba, és akkor már fáj a fejem, gondolom annyit a gép előtt. És hát megint lázas vagyok. Na mindegy, szóval itt a Facebook oldal, gyertek, lájkoljatok, és akkor friss hírekkel gazdagolunk, friss híreket fogtok kapni, meg tudtok én üzeneteket, meg kommenteket, meg megjegyzést, meg ami újságban ez mostanság. Hülye vagyok, és beteg. Megint köhögnem kellett. Szóval gyertek, lájkoljatok, és akkor elérjük egymást minden előtt, de ha nagyon szeretnétek, akkor elértek még Skype-on is. Nem csak azt, hogy szeretnék.
Na jó, szóval értetek Skype-on, ez a nevem. Meg van Steam-em is, ami pedig ez. Hoppá, mondom. Ez. Én is tudom gépelni. Szóval akartok itt se értek. Ezt majd is ki fogom írni. Na, jelszállt az egerem, zsír. Na igen, most csak szarakodik az USB gépemen, és szépességet olyan vagy az egerem, és inkább remélem, hogy az USB és nem a 10 forintos sárkún egerem fog szétmenni. No, szóval itt a Facebook oldal, szóval gyertek, lájkoljatok, és akkor elérjük egymást, tudtuk, hogy üzenetben minden. Aztán a legfontosabb dolog, és szerintem az egyik legfontosabb dolog, ami nem szerintem pozitív, ugye mostanság kevesebb volt már CMT-s videó, még nyár elején, év elején. Ugye szóval, hogy most egyetemen van Győrben, kevesebb ideje van, Kristóf adminkodik, meg ő is tudom, én is rengeteget tanulok, most már egyre több dolgom, most a hétrést le kéne adnom szakdolgozónak az elejét, ez a szakdolgozónak az alapját is le kéne fejeznem, meg még nem tudom mennyi alatt kéne rá összerakni, és a héten suliba sem megyek, szóval megyünk el, a héten suliba sem megyek, szóval nem tudom, hogy fogom még leadni. Szóval lényeg, hogy egy kevesebb CMT-s videó van, és őszintén megmondván én már unom is elég rendesen CMT-át, és nem, igazából az a helyzet, hogy az utolsó videó végén akartam venni egy Audit, ezt én meg is vettem, utána egybe vittem tuningon, rettem be, vannak közben láttam, ja, harangoznak. Szóval raktam is bele 3-as motort, meg 3-as gumit, meg minden, és szart sem ért. Szóval amit tudni kell, hogy az Audi A8L az megy 160-nal, ezzel a tuninggal megy 165-öt. Mert úgy számítottam, hogy rakok bele egy motort, akkor gyorsan fog vele menni, és meg is kell álljon, hogy ez kell fék, meg tapadás, meg innen, és gumi meg tapadás, de persze nem, és elfért mind a 7 millió forintom, valami fél millió, és semmire nem jó. Csomagszállítózni nem akarok elmenni, kukásnak nem akarok elmenni, mert több száz checkpoint kéne, hogy legyen pénzem, amikor kiszállodok. Most kéne ennyit ordibálnom, mert összeszor a torkom. Szóval, lehet, hogy Szoszó és Kristóf, Szoszó vagy Kristóf, vagy valaki fordítani fogja csatornára a CMT-et, de én már nem tudom, hogy fordítani fogom, mert ha még lenne is egy-két ötletem, azt pénz nélkül megint nem lehet megvalósítani. Pénz nélkül nincs semmi ezen a szerben, pedig elmehetnék baromkodni, gyorslásra versenyt rendezni, vagy tuningolni, vagy étterembe, vagy csak szórni a pénzt, de egyszerűen pénz nélkül nem lehet mit csinálni. Igaz, hogy felajánlotta nekem legutóbb egy srác Skype-on, hogy ad egy Lamborghini-t fél, de az is legalább 50 millió forintos, nekem annyim sincsen, nem hogy 1 millió nincsen, nem hogy 50 millió. Szóval nem tudom mi lesz srácok, de tényleg gyertek, ja, szóval gyertek, lájkoljatok a Facebook oldalt. Elértek, tudtok írni üzenetet, hogyha van valami ötletek gyors pénzszerzés, azt is elfogadom, tényleg, szóval bármi van, tényleg másért nem is. Azért gyertek ide Facebookra, hogy amit kommentben leírnátok, azt be tudjátok írni itt. Ne hagyjatok hiszétek pénzt, ezért nem kapok, sőt, még azért pénzt nekem, hogy reklámozzak, de azt nem fogom. Szóval tényleg gyertek Facebookra, lájkoljatok, és akkor itt elértek, meg van két like, meg két ismerősöm, vagy egy Kodi. Szóval tényleg gyertek, lájkoljatok, és akkor itt elértek, vagy akartok Skype-on felvesztek, Styler1129, de leírom majd beírásba is. És persze tényleg, mint mondtam, belőle a vasárnap Play IT, és kin leszek, aki akar keresni meg, de nem tudtak, nem tudjátok, hogy nézek ki, szóval segítek annyit, hogy egy-két Control Gaming-essel lehetőt leszek majd, például Soul-nal, meg Bencékkel, szóval aki ügyes, aztán meg is tud találni, bár úgyse fogja senki keresni, bár nem is érdekel nagyon. Ha megtaláltok, annak nagyon örülök, ha nem, akkor meg igazán megyek, és ugyanúgy baromkodok, és megveszem a játékokat, amit akarok, és akkor megyek haza. Szóval, vasárnap Play IT, Facebook oldal, még egyszer elmondom, www.facebook.com/controlfactory/refizeibigyó, rárakom a leírásba. Megtaláljátok, rácsíztek a szép ronda profilképet, mint a Google-ben találtam meg, szóval még az ikont is a Google-ben találtam, mert nekem nincs meg, mert elhagytam. Mindegy. Szóval, itt a Facebook oldal, Play IT, majd találkozunk, köszönöm a figyelmet, sziasztok!